Köszöntöm az Inforádió hallgatóit, a mikrofonnál Kocsonya Zoltán, és köszöntöm az aréna mai vendégét, Túri Attila, Kossuth és Ybl-díjas építészt, a Magyar Művészeti Akadémia elnökét. Jó napot kívánok! Jó napot kívánok, üdvözlöm a hallgatókat! Köszönöm, hogy elfogadta a meghívásunkat. Még igazán új ez az elnöki pozíció. November 30-án rögzítjük ezt a mostani beszélgetést. Október elején tartotta tisztújító közgyűlését a Magyar Művészeti Akadémia, és november 5-e óta tölti be hivatalosan is az elnöki posztot, elnöki tisztséget. De korábban azért több mint egy éven keresztül alelnöke volt az akadémiának, vagyis azért mondhatjuk azt, hogy a szervezeti működés és működtetés azért nem ismeretlen és nem idegen az ön számára? Szerencsére nem, tehát nem úgy kellett belecseppennem a dologban, mint Vashegyi elnök úrnak, aki tagból lett hirtelen elnök. De hát ő karmester, tehát tudja kezelni ezeket a helyzeteket. Hát valahol az építész is mondhatjuk, hogy karmester, hiszen azért akár a mérnököktől, a kivitelezőktől, a mesteremberekig azért sok mindenkit kell hát úgymond idézőjelbe vezényelni. Így van, talán komplikáltabb a helyzetünk, mint Vashegyi elnök úrnak, aki azért mégiscsak egy kultúrából jövő, zenekultúrából jövő emberek, azért nekünk itt a mesterember és a menedzser és a bankár és a jogász és a nem tudom kinek a kezelése, azok egy kicsit más területeket jelentenek, de biztos, hogy ez is nagyon sokat segít abban, hogy az akadémiát vezetni tudjam, illetve társaimmal vezetni tudjuk. Tehát hogy kell egy kompromisszumkészség, meg kell tudni érteni másoknak az érdekeit, a gondolkodását, a felfogását, a szemléletét. Máshogy nézünk a világra. És ezt respektálni kell, és be kell tudni állítani egy cél mögé, hogy ezt végre tudjuk hajtani. Ehhez talán könnyebbséget jelent az most, hogyha fölidézzük meg az elnökválasztást, ugye jól emlékszem, akkor egyedüli jelölt volt az elnöki posztra, és hát végül is a szavazatok 92%-ával választották elnöké. Azért ez egy elég nagy felhatalmazás és egy nagy bizalom az akadémiai testület részéről. Tehát azért megvan az a mögöttes tartomány. Igen. Nagyon sok visszajelzést kaptam már a jelölés alatt, ha jól tudom, elég sokan jelöltek, tehát bizalommal voltak irántam, és hát így történt, hogy 9 jelöltből 3 fogadta el, abból szépen lassan visszalépett 2, és ott maradtam egyedül. És azt kell, hogy mondjam, hogy egy olyan, én azt gondolom, hogy tetrekész elnökséget választott meg a közgyűlés, aki be fog állni egymás mellé elsősorban, és mögém ebbe a munkában. Az elnöki programomnak az egyik fontos tétele volt az, hogy dedikált és címkézett feladatot szeretnék minden egyes elnökségi tagnak. Tehát nem csak szavazunk, nem csak véleményezünk, nem csak, hanem legyen kedves mindenki a maga szakterületét, érdeklődését mondja meg, hogy mi, és azt csinálja. Mondja meg, hogy milyen források és milyen segítség kell ahhoz, hogy ezt végrehajtsa. Beszéljük meg közösen, ha megkapja, akkor van egy feladat, csinálni kell. Tehát így, és ez nem volt kétséges, hogy Kis János alelnök úrnak, a regionális csoportoknak a szárba szökkentése a feladata, hisz egy évvel ezelőtt ő szervezte ezeknek az alakulását, most akkor beindítani, erőssé tenni őket, láthatóvá tenni őket, ez a feladat. Említette, hogy tetrekész az elnökség, és ennek kapcsán azért az jutott eszembe, amit az imént is említett elődje Vashegyi György mondott, talán nem veszi ezt nagyon ilyen személyes vonatkozásúnak, de ő valahogy úgy fogalmazott, hogy Túri Attila dolgos ember. Ez azt is jelenti egyúttal, hogy azért nagyon sok dolog és nagyon sok tennivaló vár az MMA-ra, és személy szerint önre az MMA élén? Ebben biztos vagyok, a dolgosság egyfajta tulajdonság, tehát hogy az ember nem árnyékkedvelő, és hogyha egy feladatot kap, akkor azt a legjobb tudása szerint végrehajtja. Nekem ez volt az életem, mindig ez volt a sorsom. Makovec Imre mellett majdnem az összes beruházásában, 85-től kezdve nagy beruházásában részt vettem. És tudom a dolgomat, tehát egy sárospataki Árpád vezér gimnáziumnál azt
tudatosan arra törekedtem, hogy a mesternek csip-csup ügyekért ne kelljen Sárospatakra utaznia, hanem amikor összegyűlnek a problémák, és ez taktika is, tehát a különböző szakmáknál úgy összejönnek, na akkor jöjjön a mester, és vágja a rendet a társaságban, lássa el lelki munícióval őket, és aztán most megint akkor 3-4 hónapig én el vagyok a magam irányító feladataival. Így gondolom ezt is. Tehát összehozni embereket, információkat cserélni, meghatározni valamilyen fő irányokat, aztán haladni tovább. Makovecz Imre neve és személye nyilván megkerülhetetlen, amikor a Magyar Művészeti Akadémiáról beszélünk, vagy beszélgetünk, alapítója, létrehívója volt, akkor még egyesületként a Magyar Művészeti Akadémiának, és hogy ön is utalt rá, hát tanítványa, majd közeli munkatársa volt Makovecz Imrének. Nyilván épp ezért van, vagy lehet egy személyes olvasata és vetülete is annak, hogyha azt mondom, hogy a makoveci örökség és a makoveci örökség folytatása a Magyar Művészeti Akadémiában. De ennek az ön számára mi ennek az olvasata? Hát azért ez egy kicsit nehéz kérdés, mert csak körbejárni lehet azt a dolgot, amit Makovecz Imréjék gondoltak, és aminek reprezentánsa Makovecz Imre volt. 2006-ból származik egy feljegyzés, amit a drága mester egy skiccpaus szélére írt, és az akadémiáról gondolkodik, értekezik benne, ahol a magyar népszellemről beszél, ennek a reprezentálásáról, és azt írja, hogy él és élni fog egy fénylő háló, amely beborítja a Kárpát-medencét Kassától Zentáig, amely erővel és bizalommal és tartással tölti el a nemzetet, avval az eleganciával, amely létezésünk lényege. Elég tömör mondat, szerintem sok idő kell, hogy az ember ezeket a tömör makoveces mondatokat, nem is az, hogy kielemezze, megélje. Mert ez persze lehet azt mondani, hogy ez innen van, meg onnan van, meg így nézzük, meg úgy nézzük, de mint az életünk is, végigélve a hiteles. Most nekünk ezt a dolgot kell csinálni, ha tetszik, akkor ez a fénylő háló, ez például a regionális szervezeteink, ha tetszik, akkor ez a hálónak egy része az ösztöndíjrendszerünk, a 3 éves ösztöndíjrendszerünk, amit rendkívül fontos dolognak tartok, hogy nem, nem elsősorban valamilyen alkotás létrehozására szól. Az alkotás az egy mérőeszköz, egy lakmuszpapír, hogy hát ha már megkaptál 7,2 millió forintot pajtás 3 év alatt, akkor azért valamit lássék, hát az ég szerelmére az adófizetők pénzéből csinálod ezt a dolgot, tehát nem lehet mondani, de valójában egy ember fejlődése a tét. Az, hogy szélsőséges, amit most mondok, és csak hogy képies legyen, hogy egy tehetséges zongoristának nem kell füstös bárokba járni, zongorázni ahhoz, hogy a családját fenntartsa. Természetesen az a pénz nem elegendő arra, hogy megéljen az ember, de pont ezt a kis különbséget tudja átidalni. De ugyanilyen hálót jelent, bár csak anyaginak tűnik a dolog, a megfelelő bemeneti feltételekkel rendelkező művészeknek a művész járadéka. Tehát azok az emberek, akik azért ledolgoztak egy életet, és alkottak, és tényleg avval foglalkoztak, hogy minél szebbet, minél tartalmasabbat, nem tudom én mi, és ott állnak a végén 70 évesen, nem tudom én, 80 000 forint nyugdíjjal, azért az nem olyan egyszerű, hogy most akkor Lafontaine tücsök és hangyához megyünk vissza ebbe a dologba. Ezek alkotó emberek voltak, ezek a nemzetért dolgoztak. Az a kis pénz, amit ki lehetett ebbe hozni, és a kormány jóvá hagyta ezt a dolgot, ez azt jelenti, hogy egy stabil és, hogy mondjam, megbecsült alapok
meg lehet teremteni. Beszélt az imént a hálózatról, erről a kulturális hálózatról. Ennek alapjai voltak éppen megteremtődtek? Ugye, ha jól emlékszem, akkor 1 évvel ezelőtt született meg az a stratégiai megállapodás a Magyar Tudományos Akadémiával, és elkezdődött a regionális építkezés, ugye 7 regionális központtal, de együttműködésben a Magyar Tudományos Akadémiával. Tehát az alapok azért megvannak, vagy már túl is vagyunk ezen? Én azt gondolom, hogy szerényen hadd mondjam azt, hogy az alapok megvannak. Megvan a programterve ezeknek a 7 szervezetnek, a 23-as programjaikat végrehajtották, 24-es programjaikat elfogadták. És nagyon fontosnak tartom azt, hogy mindezt az együttműködést, ezt a Magyar Tudományos Akadémiával együtt tudjuk csinálni. Mert ebbe a mai, hogy mondjam, csak a praktikumot értéknek tekintő világban a tudományt nem kérdőjelezi meg senki. Ha van egy tudományos felfedezés, azt mostanság már holnap után, de 10 éven belül biztos használjuk. Praktikus lesz. Ilyen eszközünk, olyan eszközünk. Ezért az emberek ezt természetesnek veszik, nem mondják azt, hogy hát a tudósok mondhatnak bármit. A művészet az nem teljesen ilyen, ugye? Mert az rögtön relatív lesz, kinek szép, kinek tetszik, ki ez, ki az. Kétségtelen, hogy ebben nincs egy általános ilyen mérce. A léleknek az ápolása és a léleknek az emelése az nagyon sokrétű dolog. Nem tud ilyen célirányos lenni, mint a tudomány. Frany Tamás elnök úr egy művészeti est bevezetőjében hívta fel a figyelmet arra, hogy a kultúrának eme 2 területeinek az a különbség, hogy a tudomány el tud menni a falig. Mindig közelít, mindig a következés még és még és még, a művészet át tud menni ezen a falon. És ez a dolog, ez nem 2 különböző, hanem ugyanannak a kultúrának az egyik és a másik megközelítése. Tehát akkor megvan ez a közös pont, vagy ez a közös nevező. Említette ugye Frany Tamást, és éppen Vashegyi György mesélte, amikor ugyanebben a műsorban vendégünk volt, hogy ugye Frany Tamás a Magyar Tudományos Akadémia elnöke, neves agykutató, aki egyébként kiváló zenész is, klarinétos is, rajong a zenéért, és a kutatási területe ráadásul érdekes módon, és akkor ez így össze is áll a kép, a kutatási területe pont a művészeti élmény emberi agyra gyakorolt hatása. Tehát azért nagyon sok érintkezési felület és találkozási pont van. Ez kapcsolódik egy olyan elképzelésünkhöz, amellyel dolgozunk, de még egy pici idő kell, hogy ez megjelenjen. Ez pedig a művészettel nevelés. Nem művészeti nevelés, hanem művészettel való nevelés. Mindannyian tudjuk azt az élményt, tehát, hogy oda vagyunk ezektől a fogalmaktól, hogy kreativitás, mindenki kreatív, ugye? Mindenki nyitott, mindenki nem tudom én micsoda. Egy gyermek 90%-uk imád rajzolni, vagy valamit csinálni, alkotni, utánozni a világot, hisz egy gyerek meggyőződésem, hogy első 7 évében lényegét tekintve az utánzásból tanul. Utánozza a szüleinek a hanghordozását, egy életre megmarad. Ez a dolog, utánoz gesztusokat, és ezek a gesztusok nagyon mélyek. A szeretetnek a kifejezése, az egyet nem értésnek a kifejezése, nagyon sok minden, ezek elemi dolgok. És ehhez nagyon sokba tud hozzájárulni ennek a rendezéséhez a művészettel való nevelés. Hisz 7 és 14 éves korak között ez meg fog változni ez a dolog. Ugye a kis kamaszkorba melyik szülő ne ismerné a dackorszakot, az egyéb ilyeneket. Most segítenünk kell ezen a világon, hogy nem művészeket akarunk nevelni. Isten ments, nem erről van szó. Csak a 2 agyfélteke, amire elnök úr utal. Annak valamilyen fajta egyensúlyát, átjárhatóságát, én nem megyek most ebbe bele, mert biztos, hogy valami nem jó fogalmat fogalmazok meg. Ugye van egy furcsa képem, amit majd lehet, hogy hallgatók azt mondják, hogy ez teljesen butaság, de azért elmondom. Ugye mi építészek abból élünk, hogy mi le tudunk olyat rajzolni, ami nincs. Mi látunk valamit, ami megvalósítható, ami később megvalósul. Ez a mi nagy tudásunk. De ez csak úgy működik, hogyha van egy belső képünk.
Azt rajzoljuk le. Az a ház, az már itt bent megvan. Ezt lerajzoljuk, tulajdonképpen humán printerek vagyunk, és akkor ezt meg lehet építeni, kellő szervezés, nem megyek ebbe a dologba bele. De ez akkor létezik ez a kép, hogyha itt hátul, itt a tarkónál, a kisagy területén van egy vászon. Egy belső vászon, amire az elíziumi mezőkről, vagy a csoda tudja, hogy honnan rávetülnek képek. És minél több feldolgozatlan kép ér bennünket, és hát ma vegyük elő a mobiltelefonunkat, vagy üljünk a számítógép elé, gondoljanak bele, 1000-szerese annak a mennyiségnek, mint amit mondjuk engem a 60-as években gyerekkoromban ért, és amire rácsodálkoztam, és ha Szentendrei úton elment egy menőbb autó, akkor egész nap arról beszéltünk, láttad azt a, nem tudom én miért, nem voltak ezek. Ma 1000 ilyet lát az ember. Igen, de ebbe egy ilyen szkeptikusság kialakul, hogy ilyet már láttam, olyat is láttam már. Ez a felfogó képesség csökken. És minél többet foglalkozik valaki művészettel, kicsi alkotásokkal, kicsi nem tudom én mivel, annál sűrűbb lesz ez a vászon. Annál jobban tudja fölfogni ezeket a képeket, és annál jobban tudja fölfogni a mások által közvetített képeket, nem elsősorban művészeti alkotásra, egy művészeti képre gondolok, hanem a lelki élményre, a rezgésekre. Érzékenyebb ember lesz. Tudja, hogy mi történik vele. Ez a művészeti nevelés szerintem. Visszatérve még a hálózatra és a regionális építkezésre, az MTA-val való együttműködésre, ugye szokták azt mondani, hogy Budapest révén a kulturális művészeti életünk azért egy kicsit fejnehéz, vagy talán túlzottan fejnehéz, de Budapest szerepe, vagy ez a Budapest központúság, ez megvolt a Magyar Művészeti Akadémia működését tekintve, és ezért érezték úgy, hogy nagyon fontos, hogy legyenek regionális központok? Ez így van. Én azért azt hiszem, hogy majdnem olyan szó, hogy axiómaként el lehet fogadni, hogy akadémiát Budapesten lehet alapítani. Tehát nagyon szép hely. Nem tudom én még kővágószőlős, de hát most a kővágószőlősi összművészeti akadémia, ez inkább egy alkotótábor és nem akadémia. Akadémiának más a szerepe, ugye a szerepét az akadémiáról szóló törvény több mint 20 pontba pontosan leírja, hogy mit kell csinálnunk. És ahhoz, hogy ez megerősödjön egy évtized alatt, ez kellett. De el kell tudni érnünk a láthatatlan művészeket is. Hány olyan művészt vannak ismerünk? Sokan láthatatlan művészek? Biztos vagyok azt gondoljuk, benne, hogy igen. azért ebben a kommunikációs térben a social media, amikor ugye ezt, nap mint nap ezt emlegetjük, igen, ezt az idegen szóval talán szerencsétlenül, hogy talán nincsenek is már láthatatlan művészek, akik nem kerülnek legalább valahogy, tehát hogy olyan értékű vagy olyan minőségű művek talán nem kallódnak láthatatlanul valahol. Egyetértek ebben, tehát talán a kallódásról szó nincsen. Tehát nem arra gondolok, hogy egyszer valakire rátörik az ajtót Békés Csaba mellett, és ott csodálkozunk, hogy úristen, ki élt közöttünk, miért nem tudjuk. Tudjuk róla, de nem ismerjük. És őt sem ismerik. Hogy ebben tehát kevés fényirányú a tevékenység. Pontosan erről van szó. Mert annyi én saját szakmámat tudom, tehát annyi tehetséges, azt is mondom, hogy nálam tehetségesebb építész van, aki nem látható. Mert ma miénk az egy elég bonyolult dolog, ott nem kap olyan megbízást, nem tudom, meg nem az a rámenős típus, aki mutatja magát. Művész emberek között elég sok lehet ráadásul, aki nem annyira rámenős típus. Hát hisz befelé fordulunk, ugye? Tehát a művészet az nem elképzelhető kifelé. Ha kifelé fordul, az egy díszőz. Tehát az mutogatja magát. Ahhoz, hogy valamit merítsünk, valami ezen a hálón, ezen a vetítő vásznon megjelenjen, az befelé kell fordulni. Mi szeretnénk őket ellátni információval, szeretnénk őket megmutatni, és szeretnénk azokat a más
alig látható embereket összehozni. Mi egy közvetítő szerep vagyunk ebbe a dologban. És ez a regionális hálózat úgy látják, úgy érzik, hogy alkalmas lehet erre? Legalábbis ez a mit cél, mondjak őszintén? Igen, ez a cél, és mi más, ha ez nem. Tehát helyben kell lenni, együtt kell élni, együtt kell mozogni ebbe a dologba. Ha ez nem segít, akkor semmi nem segít. Többször emlegettem már elődje Vashegyi György nevét, és ő is úgy fogalmazott, hogy például a támogatásokkal, akár ezekkel az ösztöndíj programokkal, vagy a művészeti támogatásokkal oda kell menni, ahova más támogatási forma, vagy más támogatási rendszer nem jut el. Tulajdonképpen ugyanarról beszélünk most. Ez így van. Tehát mi egy kiegészítői vagyunk az NKA programpályázatának, ahogy mondtam, nálunk a fiataloknak az fiatalok 50 éves alatt. Művészembernél az lehet fiatal. Abszolút, persze, tudós embernél is, tehát addigra érik be az ember. De ennek a személyi előrejutása, van egy gondolatod, egy vágyad, mindig is meg szeretted volna csinálni. Most adunk egy kis lehetőséget, és elsősorban itt is az a fontos, hogy összehozzuk őket. Beszélgessetek egymással. Valamit akarsz csinálni? Másik elmondja, hogy te, milyen érdekes, én is ezt akartam, de én belefutottam ebbe, abban nem ment. Vagy ment. Tehát roppant egyszerű a világ, hát egymásnak adjuk át az infókat, egymásnak adjuk a történeteket, és védjük meg a másikat a zsákutcáktól, a csalódástól, lelkesítjük a másikat. Egy kicsi kis, hogy mondjam, ez megint Makabesz történet. Tehát egy pici irigység is működik bennünk, legyünk őszinték, amikor más jobban megcsinálja azt a dolgot, mint mi. A Makabesz azt mondta, hogy az, hogy egy ház jó, amit lát terven, annak az első jele az, hogy azt mondja magába, hogy menj a fenébe. Mert te találtad ki, ezt nekem kellett volna, ezt én is szerettem volna kitalálni, de te meg kitaláltad ezt a dolgot. Megérezzük a másikba a képességet és a tehetséget. A szellemi világnak ez az egyik, hogy mondjam, ismertető jele. MMA esetében gyakran elhangzik ez, hogy mint kulcsszó, érték és minőség, de ezentúl nyilván, hogy az értéket és a minőséget kell meglelni és fellelni, és ezeket az értékeket kell közvetíteni, támogatni, de feladata mondjuk ezentúl a Magyar Művészeti Akadémiának, hogy érték és minőség mellett hát úgymond világképpel is foglalkozzon, vagyis hogy egyfajta világképet, kulturális értékrendet közvetítsen, akár művek, művészek, műhelyek támogatásakor? Mi a szempontrendszer egyáltalán? Alapvetően ez a két dolog, tehát a minőség, ez az alapvető dolog. De nyilván a nevében ott van, hogy Magyar Művészeti Akadémia. És itt hadd térjek ki egy dologra, és talán hadd világítsam meg egyfajta módon, hogy mit értek én magyar vagy nemzeti dolgon. Makovec Imre a 70-es években a népművészeti minták szerkezet elemzését tartotta nagyon fontos dolognak. És ez nem egy bezárulkozást jelentett, nem egy csipkés pitykéknek a imádatát jelentette, hanem ezekben a mintákban egy univerzális világot ismert meg. Egyébként elég, hogyha a Huszka könyvet előveszi az ember, és a honfoglaló magyarság övcsatjai hirtelen kiderül, hogy Kínától kezdve, de még olyan vidékeken is megjelennek, mint őstudás, amelyekkel bizonyítottan nem voltunk fizikai kapcsolatban. Tehát én azt gondolom, hogy a nemzeti kultúra attól nemzeti, hogy természetesen van egy általános, egy európai, most maradjunk egy felfogható dolognál, sajátos módon színezi ezt. Én azt gondolom, hogy nekünk azt a sajátosságot is figyelembe kell venni, és támogatni kell mind a mellett, hogy mindenféle dolgot, amely erősíti ezt a kultúrát. A mi akadémiánknak van egy sajátossága, ha jól tudom, talán a finneknek van népművészeti tagozata. Miért van nekünk népművészeti tagozatunk?
Természetesen lehet ezt furcsállani, hogy hát itt ilyen unatkozó pásztoremberek bicskás faragásait mi magas művészetnek tekintjük, de ha azt gondoljuk, vagy azt tudjuk, hogy ezekben a faragásokban egy olyan őstudás és egy olyan őskép jelenik meg, ami meglehetősen ritkaság, és amely egy kultúra folyamatosságát tudja hordozni, és nem ellentétbe kell állítani a, nem tudom, operával, vagy bármilyennel, hanem tessék szépen megférni egymást, mert ugyanannak a kultúrfolyamnak vagyunk a részei, csak más-más kifejezés módon. Tehát a támogatásainknál igenis nekünk figyelembe kell venni azt, hogy mire nem jut esetleg máshol, és nem kontrába, hanem segítsük ezeket, amennyire csak tudjuk, és természetesen alapvetően, amit mondott, a művészi minőség az, ami meghatározza ezeket. Hogyan látja kultúrpolitikai döntéseknél, vagy ezen döntésekhez kapcsolódóan érdemes a Magyar Művészeti Akadémiának véleményt formálnia, netán állást foglalnia? Most hirtelen az jutott az eszembe, hogy ugye hónapok óta, jó ideje polémiákkal kísérve húzódik például a Zeneakadémia a rektori pályázata. Ebben, vagy akár hasonló ügyekben, kérdésekben a Magyar Művészeti Akadémiának kell, hogy legyen véleménye, álláspontja, szava? Én úgy gondolom, hogy igen, de egy kitétellel, hogy amit már elromlott és lehetetlen, tehát túlbeszélt lett, már adott esetben túlpolitizált, már érdekcsoportok állnak föl egymást, mert most abba az akadémiának megszólalni most a 20. Nem tudom én mi. Ennek semmifajta értelme nincs, mert utána a megfelelő szekértáborok kimazsolázzák ebből, ami nekik érthető, és akkor lámlám megmond, ennek ég egyet a világon nincs semmi értelme. Mondok egy példát. Nem nagyon szokott az akadémia, de egy évvel ezelőtt, másfél évvel ezelőtt a Széchenyi téren az Atrium Hotelt elkezdték átépíteni. Ennek tervezője Zalavári mester volt, akadémikusunk, meghalt akadémikusunk. És nyilván, hogy mondjam, az ember azért mégiscsak megszólal egy ilyenbe. De nem azt mondtuk, hogy hagyjátok békén Zalavárit, el a kezekkel Zalavárítól. Ami ott volt, az vég jó volt. Mert ez nem igaz, mert az embereknek az a szálloda azért nem egy megfellebbezhetetlen mű volt. Nem a Gresham-palota. Kinek tetszett, kinek kevésbé tetszett. Hanem azt mondtuk, hogy ahogy átépítik, abba egy új gondolat jelenik meg, egyfajta látványkisajátítás. Tehát ezt nem magyarok tervezték, magyarok adaptálják, mi jut eszébe egy amerikainak, vagy nem tudom kinek Magyarországról, dizájnból, Vasarely. Hát akkor csináljunk egy Vasarely homlokzatot, mert ez jól fog mutatni nem Budapesten, hanem a szállodaláncnak a portfóliójába. És akkor, nem tudom én, Texasba Mr. Schmidt azt mondja a feleségének, hogy oda néz anyukám, milyen érdekes szállodába fogunk menni Budapesten. Ez nem Budapestről szól, ez másról szól ez a dolog. És mi ezt az irányra tettünk egy, hogy mondjam, fókuszt, hogy ezt tessék meggondolni. Most nem tudunk ebben mit csinálni, ez így fog megépülni, épül. Most már késő, ez elment jogilag mindenfajta szempontból. Mi szempontokat tudunk mondani, nem a tutit. Nem a frankót, nem az így kell csinálni, ami megmondtuk, oda vetettük, hanem szempontokat tudunk felvetni, ami alapján gondolkodni lehet. Nem megítélni, nem szekértáborokba tolni ezt a dolgot. Most ez nem mindig megy, ahogy mondtam az Zeneakadémiánál, tehát egy már túl harsogott, túl dumált, túl nem tudom én milyen dolgnál, hát az ég egyet a világon semmilyen fajta értelme nincs. De van olyan hely, ahol igenis van értelme. Beszéltünk művek támogatásáról, ösztöndíjrendszerről. Anyagi források tekintetében most milyen helyzetben van a Magyar Művészeti Akadémia? Szűkebbek ezek az anyagi források, támogatási lehetőségek? Ugye én csak arra gondolok, hogy bővült az akadémia össztaglétszámon, itt vannak ugye a nemzetművészetdíjazottak, különböző ösztöndíjrendszerek, és hát azért ne felejtsük el, hogy nyilván
a rezsiköltségek is meredeken emelkedtek, ráadásul hát nagy és nem is feltétlenül korszerű ingatlanokat kell fenntartania a Magyar Művészeti Akadémiának, szóval anyagi lehetőségeket tekintve, hogyan néz akár a következő évre, vagy a következő 3 évre, amíg a ciklusa szól? Hát kétségtelenül hullámosabb vizeken hajózunk, mint eddig. Itt elsősorban azért a rezsi árcsökkenés a tavalyi évünket azért az nagyon súlyos volt, tehát itt 6-7-8-szoros. Tehát mint minden magyar polgárnak, tehát ebből most nem akarok itt sírást csinálni, de ez egy objektív dolog. Igen, bővültünk, igen, a feladataink bővültek, ez majd rendezzük ezeket a dolgokat, hogy milyen központi forrásokat kapunk, mert feladat mellé úgy gondolom, hogy erőforrás is jár, mert csak akkor tudjuk ellátni. Meg vagyunk tisztelettel. Tehát én ezt tudom mondani, hogy azokat a programjainkat, amelyeket elindítottunk, és azokat a pályázati lehetőségeket és támogatási lehetőségeket, amit eddig elhatároztunk, azt a változatlan formában csináljuk tovább. Ebben nem lehet. Tudnak figyelni egyébként arra, hogy mondjuk ne legyenek párhuzamosságok? Azért is kérdezem ezt, mert amikor ugyanebben a műsorban vendégünk volt Csák János kulturális és innovációs miniszter, akkor ő utalt arra, hogy azért a kulturális művészeti élet területén azért tetten érhetők ezek a párhuzamosságok, párhuzamos támogatások. Ugye NK-nak is van ösztöndíjrendszere, különböző támogatási lehetőségei, nyilván a tárcának és az MMA-nak is, tehát hogy nyomon lehet ezt követni egyáltalán, hogy ne legyenek párhuzamosságok? A korrekt válasz az, hogy tökéletesen nem. Tehát az ösztöndíjrendszernél mondjuk én az építészeti részre van nagyobb rálátásom, azért, hogy mondjam, szagra megismerem azt, hogy ki az, aki már a NK-ba beadott és nyertes pályázatát újra melegítve próbálja 3 éves programmá tenni ezt a dolgot. Ez nem jó dolog, mert másoktól szív el erőforrást, mások nem férnek hozzá. Kialakult Magyarországon a profi pályázók és a profi emberek. Ennek egy része jó, mert profik. Másik része nem, hogyha másoktól elveszi a fényt. Úgyhogy én azt gondolom, hogy de hát én nem adhatok miniszter úrnak kvázi iránymutatást, de valószínű, hogy azt a támogatási rendszert, és egyáltalán az egész kulturális rendszert, mint felépítményt lehet, hogy egy picit érdemes lenne áttekinteni és strukturálni, mert nagy része bizonyos szokásokból él a mai napig. Mi szoktuk ezt, mi szoktuk azt, és ha ezt nagyon végignézzük, akkor ezeknek az eredete nem biztos, hogy jó impulzusokból táplálkozott. A Magyar Művészeti Akadémia kiadóként is jelen van a magyarországi könyvpiacon. Mennyire tartja hangsúlyosnak, vagy folytatandónak ezt a területet, egyáltalán a könyvkiadást? Mik lehetnek egyáltalán ezzel kapcsolatos tervek, elképzelések? Én azt gondolom mindig, hogy ez egyfajta kötelezettség. Tehát ez a kiadó, ez egy non-profit Kft., amit azt jelenti, hogy az akadémia költségvetéséből azért elég jelentős összegekkel támogatjuk, segítjük ezt a dolgot, hogy olyan portréfilmek, olyan könyvek jelenjenek meg, amelyek üzleti alapon kevéssé tudnának. Azért majd minden kiadónak a portfóliójába jelentős részt kell kitennie azoknak a könyveknek, mondjuk, ami el is adható. Eladható, mert népszerű, eladható, mert olyan ember írta. És ezek a kultúra termékei, tehát én nem minősíteni akarom a dolgot, de többet jelent az, hogy a tévébe rendszeresen szerepel, jobban meg fogják venni a könyvét, de nem vagyok benne 100%-ig biztos, hogy ennek a tartalma mondjuk 50 vagy 100 év múlva visszanézve ténylegesen tartós marad. Ezt nem tudjuk megmondani, és nem is akarjuk megmondani ezt a dolgot, ez egy jelenség. Mi próbálunk olyan, ha tetszik, hiánypótló tanulmányokat, vagy monográfiákat megjeleníteni, amelyek biztos, hogy ebbe a világba nem kapnának helyet, mert
mert nem ilyenek. Tehát még az építészeti sorozataink, monográfiák, vagy elkezdtünk két sorozatot, az egyik az a Mestermunkák címmel, egy épületen keresztül egy építésznek a bemutatása. De azok a kilincsig, a gondolataig, mindent, hogy egy olvasó esetleg még akár nem szakmabeli is azt tudja mondani, hogy aha, szóval akkor ez így működik. Vagy olyan elméleti írásokat, amelyek úgy vannak kiegészítve, hogy olvasmányosak legyenek. Ez nem biztos, hogy például ezekben az esetben mondjuk a nagyon, hogy mondjam, magas művészet szintjén akarjuk közvetíteni, hanem a megérthetőség szintjén, de nem populáris szinten. Tehát megpróbálnánk ezt a ilyen értelemben közép szintet, hisz mi a feladatunk, hogy eljusson emberekhez. Ezen még sokat kell dolgozni, mert ebben még nem vagyunk túl ügyesek, de hogy eljussanak emberekhez ezek a könyvek. Tervekről, elképzelésekről beszélgettünk, és ha jól emlékszem, akkor ugye alelnökként is megfogalmazott célokat, és gondolom ezek a elnöki programba is átkerülnek. Itt gondolok most elsősorban a Műcsarnok Építészeti Múzeum kérdéskörére. Ugye kezdjük is talán a műcsarnokkal, aminek azért a rekonstrukciója hát jócskán napirenden van már. Ha én jól tudom, akkor ugye, meg hát jól látom is, mert nap mint nap járok arra felé, kívül megújult az épület, de belül rossz a helyzet? Hát mondjuk azt, hogy nem jó a helyzet. Azért azt tudnia kell a hallgatóknak, hogy a Műcsarnok egy közel 130 évvel ezelőtt épült, és ideiglenes épületnek épült. Épület, csak akkor még az ideiglenes szó és az építőanyagok olyanok voltak, hogy úgy látszik megmaradt 130 évig. Jó, fölújították, aláalapozták, alápincézték, volt itt minden, de háború is volt, amiben belövéseket kapott. Tehát ideje lenne ezt rendbe rakni. Van egy alaksora, ami nagyon kevesen tudják, hogy egyáltalán le lehet oda menni, egy rossz lépcsőn lehet lemenni. Szeretnénk kitágítani ezeket a kiállító előadótermeket, hogy több rétű legyen ennek a működése. És igen, kívülről teljesen rendben van a dolog, most belülről egy kicsit komfortosabbá szeretnénk tenni. Ez mikor kezdődhet el ez a munka? Vannak erre már tervek? Mert most éppen nem a beruházások időszakát éljük. Igen, ez biztos, hogy a Magyar Művészeti Akadémia saját forrásban nem tudja megcsinálni. Ennek a költsége, ez durván 1,5 év költségvetésünk kell felel meg. Lázár miniszter úrral beszéltünk eddig erről, és folyamatosan tájékoztatjuk a kormányt erről, és jelezzük azon igényünket, hogyha lehet, akkor ez belekerüljön a büdzsébe. A másik az Építészeti Múzeum, amelynek a tervpályázata lezárult, egy 2 fordulós tervpályázatot hirdettünk. Ez ugye nem volt az első forduló, az nem járt sikerrel. Nem járt sikerrel, van egy törvény, amivel én teljesen egyetértek, ami azt mondja, hogy a szakminiszternek országképi hozzájárulást kell adnia egy épülethez, hogy tessék érteni. Ha 40 milliárdba kerül ez az épület, azért valakinek oda ki kell állni elé, ugye? Egy választott embernek, akit választásokon emeltünk arra, és azt mondtuk, hogy Pajtás, a te dolgod az, hogy a épített környezet rendben legyen. Ebbe balanszírozni kell. Én azt gondolom, hogy egyébként rendben volt, tehát semmifajta baj nem volt. Ezért hirdettünk 2 fordulós pályázatot a második menetbe, hogy a második fordulóba bejutott pályázóknak tudjunk, hogy mondjam, instrukciókat adni. Jó, amit csináltál, de szerintünk ez és ez a rész túlharsány, kilóg, elnyomja, nem bármit, és megfogadták ezeket a dolgokat, tehát kezelték. Nem biztos, hogy úgy, ahogy én gondoltam, mint zsűrielnök, de kezelték ezeket a dolgokat, úgyhogy december 11-én 11 órakor a Vigadóban lesz az eredményhirdetés, eredményes a pályázat, és azonnal el akarjuk kezdeni a hirdetmény nélküli közbeszerzési tárgyalást a nyertessel. Ez a hivatalos menete a dolognak, tehát minden reményünk megvan arra, hogy 2024-ben a tervezést be tudjuk fejezni, és 2025-ben amennyiben forrást kapunk erre, szintén ez olyan nagyságrend, amit nem tudunk mi megcsinálni, akkor 2025-ben elkezdődjék egy olyan múzeumnak az építése, ami nem teljesen múzeum. Az építés közügy.
Kis túlzással mindenki építkezik életébe egyszer, vagy nem építkezik, vagy beköltözik egy lakásba. Tehát a lakhatás alapszükséglet, annélkül nagy baj van, ha azt nem oldjuk meg. Szeretnénk tanácssal ellátni ezeket az embereket, szeretnénk olyan programokat csinálni, akik az építkezőknek is, vagy házépítésben gondolkodóknak is. 8000 építésznek csináljunk múzeumot. Hát amit oda ki tud állítani, azt nekünk vizsgázni kellett belőle. De ettől függetlenül azért gondolkodnak állandó kiállításban, vagy időszaki kiállításokban is, csak lenne egy ilyen praktikus, úgymond praktikus vetület. Mondok egy állandó kiállítást, vagy 2 dolgot, ha beleférek még ebbe a dolgba. Az egyik az, hogy szeretnénk mondjuk, lehet, hogy ezt megcsináljuk, egy olyan teremben leválasztott kis szobácskákat csinálni, vagy egy asztalnyi helyet, ahol ott van Ybl Miklósnak, Hausmannnak, Lechnernek, Makovecnek, Kóskárolynak az asztala. Hogy kézzelfogható legyen egy látogató számára, egy hangulat legyen. Szeretnénk egy olyan spaceboxnak hívjuk, helyet nem túl nagy, amiben mondjuk egy 4 óra alatt zenével, fénnyel és tolható falakkal, süllyedő, emelkedő mennyezettel, tehát egy mechanikával és egy erős vetítéssel elmagyarázni azt gyakorlatilag szavak nélkül, hogy mondjuk a románika építészete és a gótika építészete között mi a különbség. Egy olyan belső élményt, ami nem szöveg. Iskolás csoportoknak, embereknek, érdeklődőknek. Ugyanebben a térben meg tudjuk azt csinálni, hogy bármilyen beruházást kvázi makettként fölépítsünk, nagyrészt vetítve. Tehát, hogy egy valódi élményt éljen át, aki ott van, és ne legyen az, hogy jó, hát a rajzon nem ez volt, de az volt. Hát de nem ennek gondoltam. Ez nem jó szituáció, tehát a segítést akarunk inkubátorházat csinálni, coworking irodát, és minden művészeti szervezetnek, akinek nincsen helye, biztosítani egy kicsi kis irodát, hogy nem tudom én milyen Magyar Grafikusok Szövetsége ne a valamelyik bérház 8. emeletén egy szobába tudjon beszélgetni mondjuk külföldről oda látogató emberrel, hanem elegáns és normális körülmények között tudjon működni. Kevés időnk marad, de azért ejtsünk szót még erre az úgynevezett 3000-lékes törvényről, az állami beruházásokról szóló törvényhez kapcsolódna mindez, de mi is lenne ez pontosan? A 8-án, tehát november 8-án életbe lépett törvénybe a magyar kormány azt vállalja, hogy minden közforgalmú épületbe, amely állami pénzből, tehát közpénzből épül, abba képző- és iparművészeti alkotásokat helyez el 3000-ig a beruházásnak. Ez nem vagy, meg nem, ha szeretem, így van, ez egy kötelezettség. Kiüresedtek egy kicsit az épületeink, konganak. És aztán de ez mondjuk, bocsásson meg, igen? Vonatkozna mondjuk egy ilyen központi beruházásban megvalósuló irodaházra, meg mondjuk egy óvodára is, ugyanúgy? Igen, bár irodaházak viszonylag keves, de igen. Egyébként halkan jegyzem meg, hogy az ilyen nagy befektető irodaházak, azok tele vannak ilyennel. Tehát ők pontosan érzik, hogy kell egy hangulat ebbe a dologba, de egy óvodát átadunk, egy kép nincs a falon, és aztán utána visszamegyünk egy év múlva, és lesz kép a falon, mert igény van rá, csak nem biztos, hogy akkor jó, hogy amit látunk. Tehát mondjuk én 3 évvel ezelőtt, vagy 4 évvel ezelőtt csináltam Budakeszire egy iskolát, és mivel Orosz István világhírű grafikus ott lakik, kértem tőle képeket, és a feleségétől is, Keresztes Dóráról mesekönyv illusztrációkat. Alsósoknál a Dóráé van, a felsősöknél pedig Orosz Pistáé. Egyből lesz egy hangulata az épületnek, és lehet folytatni. Lehet tovább csinálni. Tehát azt gondolom, hogy egy építészeti program az otthonosságnak a megteremtése, az üzenetességnek a kifejtéséhez nem pusztán építészeti eszközök kellenek, hanem kellenek a társművészetek. De azért elképzelhető, hogy lesznek itt kisebb csaták vagy küzdelmek, mert éppen az jutott eszembe, hogy megvan ez a szándék, megvan az elhatározás, igen, adott most már a jogszabályi háttér is, igen, de hát vajon maguk az építtetők vagy a kivitelezők hogyan fogadják majd ezt? Lehet, hogy azért velük lesznek viták és polémiák. Bizonyára, hát gondolja meg, hogy egy kivitelezőnek, aki eddig épített, most ez a 3000-ig művészeket behívni oda, hát nem biztos, hogy a lehető legboldogabb, de ezt mi szeretnénk az építész kollégákra bízni. 99,7%-uk az ő alkotásuk a ház. A maradék a befogadó dolog. Mi rájuk szeretnénk bízni azt, hogy kit fogadnak be.
Tehát ez egy zárt rendszer ilyen értelemben. És ennek nekünk meg kell teremteni egy felületét, ez a Magyar Művészeti Akadémiának a dolga, úgy gondolom, még tárgyalásban vagyunk a szakminisztériummal, de egy olyan étlapot létrehozni, ahova föl lehet tölteni természetesen minősített, tehát minőségbiztosított műveket, amik példák. A jó példákat föl lehet tölteni, szeretnénk egy ilyen részét csinálni Magyarországon és máshol is. És a második dolog pedig ennek a segítése és minőségbiztosítása, de ebbe is a segítést gondolom, és nem pedig egyfajta intézkedést. Van egy ilyen része természetesen, tehát közpénzekről van szó, de mégis mi kerül oda. De ez annyira különböző, tehát ha valahol Pécsen épül egy óvoda, akkor jó lenne, hogyha mondjuk helyi művészt lehetne megbízni abban, hogy ezt és amazt csináljon, tehát ne importáljuk a dolgot. Egész egyszerű egyébként, ennek van egy hozadéka is. Ő a mi művészünk, ő a mi emberünk, ő helyben van. Az identitástudat, a helyi identitásnak a kialakításához kellenek ezek a fajta történetek. Az építészet révén hát tulajdonképpen a szakmáját érintettük, de azt gondolom, hogy amúgy a tervezés, az építészet, egyáltalán a saját építésziroda most azért óhatatlanul háttérbe szorul az MMA elnökség mellett. Ez természetes dolog. Én naívan azt gondoltam, hogy ezt a 7 valahány napjával ezt abszolválni tudom ezt a dolgot, hát a 7 napja se elegendő, de szerencsére egy olyan alkotóműhelynek vagyok a része, amelyben 15-16 ember van, és ők viszik tovább ezt a dolgot, és mindig is úgy dolgoztunk, hogyha valaki elhív valamilyen fajta kötelesség, tehát mondjuk amikor a Vörösiszapot csináltam, hát az is ilyen volt. Hát 1 évig gyakorlatilag én semmi más nem tudtam csinálni. Ettől még az iroda nem halt meg, mert a többiek csinálták a dolgukat. Ebbe az irodában a fiam is ott dolgozik, ő is egy részét viszi ennek a dolognak, de akár Horváth Zoltán Nobel-díjas építész barátom, kollégám, vagy Terdik Bálint Pro-architektúra díjas építész kollégám, barátom, ez kiválóan viszi tovább ezeket a dolgokat. Elnök úr, köszönöm szépen a beszélgetést, köszönöm, hogy eljött hozzánk. Az elmúlt órában Túri Attila, Kossuth és Nobel-díjas építész, a Magyar Művészeti Akadémia elnöke volt a vendégünk itt az arénában. Köszönöm, hogy velünk tartottak.